egyre kemény. Tiszteltem erőegészség. 6 kimenő és 6 bejövő sávunk van, és ez egy hőkamerás gépjármű. Na, ez milyen messzire lát? Jó időben egy olyan 4-5 km, de pontossággal olyan 1,5-2 km. Van benne egy ilyen joystick, és akkor mi kezeljük. Hát az egy ősz. Az egy ősz. Ősz, jó, ha, tényleg. Aha, de szép volt. Egy olyan gépjármű van beépítve, amivel nagyon sok helyre tudnánk, tehát ez egy nagyon jó gépjármű. Aha, majd eljutnak. Tehát itt ebben a mobilitás a lényeg. Ugye a kórház igazgató járt nálam. Mikor volt nálam? 2013. Ez mi a kapacitások hogy néznek ki? Ha váratlanul ellátásra van szükség, akkor mennyi ember tudnak elhelyezni? Azonnaliban 55 ágyunk van szabad. Traumatológiánk, sebészetünk, 6 sebész van, 5 traumatológus van, 3 sürgősségi szakorvosunk van. És itt a megyében körülbelül 15 000 ember tudunk fektetni, tehát a katasztrófa védelem felmért megyében. Ennek a felállása 4 óra. Ez itt az őrzött szállásunk, itt pont velünk szembe. Jobbra a készenléti rendőrség, most per pillanat 153 fő van. Két szinten 107 fő elhelyezésére van lehetőség. Tisztelettel köszöntöm Önöket, jó estét kívánok mindannyiuknak, nem is akarjuk föltartani a foglalkozást, azért vagyunk csak itt, mert az ukrán események miatt határszemlét tartottunk, és gondoltuk, hogy benézzünk Önökhöz, megnézzük, milyen állapotban vannak. Arra kérem Önöket, hogy a következő néhány napban, de inkább néhány hétben, gondolom az eddig is rendesen végzett munkánál még egy fokkal pontosabban és nagyobb összpontosítással végezik a munkájukat, mert nem tudjuk, hogy a következő 2-3 hétben mi fog történni. Bizakodunk abban, hogy semmi kedvezőtlen vagy rossz dolog nem történik, de amit tehetünk az az, hogy bizakodunk, és hogyha bármilyen gond, baj, nehézség adódik, akkor elsősorban Önökre fogunk számítani, úgyhogy ezért legyenek abban az állapotban, hogy szükséges, akkor bevethetők legyenek. Rendkívüli, korábban Önök által még meg nem tapasztalt körülmények között, és ez a tiszteletteljes kérésük van a parancsnok urakhoz is.